perish, this shit high, boy. Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt. Oh, living lively. Everybody tryna ride my wave, they can ride me. Pull up in a foreign to the curb looking icy. I ain't never stressed about a fit, I'm a hype bitch. Want more friends, there's a problem. I been living like a king since I hopped in. Yeah, my foot is in the bins, yeah, I'm riding with a gang. Yeah, I hit a hot lick, I'm the top shit. Bought a two-seater, it's a Beamer, more than 100 racks. VV's Aquafina, I be iced, I don't ever cap. First name deal, I got my bag, yeah, we automatic. Ice cream reefer, hold it up, yeah, we feeling gas. Driving with a Tabo, going 100, running flow with her. Riding with my shawty, yeah, I knew I had to flow with her. Looking like a bottle, shawty bad, yeah, she know what's up. Looking at the stars, I don't fuck it up. Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt. Oh, living lively. Everybody tryna ride my wave, they can ride me. Pull up in a foreign to the curb looking icy. I ain't never stressed about a fit, I'm on hype beast. Ayo, perish, this shit high, boy. Punch me in. They see me in, I won never losing, but I was just prepping myself for the win. She brought a friend, beat up the pussy, then I go and cop it and hop in the band. She love my music, but say it's confusing. I ran it up from the start to the end. You just a fan, why I'ma tell you the ins and outs, how I run it on bands. I need that bag today, so I ain't got time to be tripping or writing no love song. Yeah, writing no love song. We all experience love loss, yeah. Niggas be hating, so they got me cruising around with a stick. Cool as a bitch, you know I ain't never gonna lose again. I'm running this shit like, hey Jay, that's my name. Little bro nigga from down LA. About 6'1" with a low top fade. Niggas knew that you was gonna get to that cake. Hey bitch, say my name. Too dope, cool nigga, ain't shit changed. Bad that bitch, shorty screaming my name. And the phone sped off with a brand new chain. Nah nigga, none of these fine. When a nigga pop out the designer, ain't the boot cooking up in the Honda. If the bitch wanna fuck, gotta find her. Say you want smoke, but he lying. If you wanted that, he would come find us. Niggas know we ain't doing no hiding. When we pushing out here, come the sirens. 33 beds with some brand new Givenchy. I just put that bitch in a drop top. Up in the kitchen, ain't cooking no Winnie, but shawty said she want a hot box. I ate it once and I'm going in the jiffy, cause her ugly friend wanna cut. No, I can't fuck with that thought, nah. JB pop out with that Glide. They see me in, I won never losing, but I was just prepping myself for the win. She brought a friend, beat up the pussy, then I go and cop it and hop in the band. She love my music, but say it's confusing. I ran it up from the start to the end. You just a fan, why I'ma tell you the ins and outs, how I run it on bands. I need that back.
bag today, so I ain't got time to be tripping or write no love song. Yeah, write no love song. We all experience love loss. Yeah, niggas be hating, so they got me cruising around with a stick. Cool as a bitch, you know I ain't never gonna lose again. I'm running this shit. She got some baggage she carrying. Only keep for a week, I ain't marrying. If you shoot it at me, then I'm parrying. Hey, yo, nigga, you weak, you jarring. Sipping on you for some weeks, tryna marry you. How the pussy ain't where you Aquarius. I be gone for a week, I get back, we can leave. Say it likely to blow us precarious. AP, bust, drip, water when I step at the house. Big baller, put a dick in the mouth. TTG, my niggas and shit out. She ain't my little secret. In the pussy, I'ma stretch a bitch out. In my phone, probably stressing her out. My baby niggas know we bout. She want the money, the power, the glory. She think I'm in love, but I'm fucking a friend. Don't have no friends, but I got some brothers that I know was rocking with me to the end. All of my partners in tune with each other, and none of them stressing about many bands. She got a man, but shawty a freaking and shit, so I don't give a fuck about a man. They see me in, I want never losing, but I was just prepping myself for the win. She brought a friend, beat her the pussy, then I go and cop and hop in the band. She love my music, but say it's confusing. I ran it up from the start to the end. You just a fan, why I'ma tell you the ins and outs, how I run it on bands. I need that bag today, so I ain't got time to be tripping or write no love song. Yeah, write no love song. We all experience love loss. Yeah, niggas be hating, so they got me cruising around with a stick. Cool as a bitch, you know I ain't never gonna lose again. I'm running this shit. Hát hello meg a beló mindenki. Miért piros a cicafüle? Be is van. Széria Joe. Ebbe is van izé. Ja, most látjátok a szegeret, de nem látjátok. Aha. Mi kell nekem? Ezt meg lehet tiltani. Jó, most hogy. No, hát ahogy látjátok, ma Fazmóval érkeztem. De sikított. Ja, várj, elvetok, baszki. Igen, már levettem a... Le volt véve a... Mi az a gépnek a hang? Szóval, hogy... Lehet hangos lesz. Egyelőre lejjebb húztam, aztán majd meglátjuk, hogy milyen. Szóval ugye, hát ahogy látjátok, nem Fazmó most sem. Vagyis hát igen. Hanem belekezdünk Mártánk történetébe. Annyit tudok a játékról, vagyis annyit tudok Mártáról, hogy semmit konkrétan. Egyetlen egy részben néztem bele VR-éknál, az egy elég beteg rész volt. Úgyhogy ja, ha van rá lehetőség, akkor ne spoilerezzetek, léci. Majd ha úgy van, ugye kérdeztem a Inflictionben is, ha valahol megakadok, vagy valamit nagyon nem tudok, akkor úgy is fogom kérdezni. Ahogy már ugye Bencének is írtam, hát azt mondják róla, hogy meghalt. Én biztosat még nem állítok róla, nem tudom, hogy meghalt-e. Illetve ez is fel fog kerülni majd YouTube-ra. Azt még... Azt gondoltam, hogy Olaszországhoz kötődik, mert alapértelmezhetően olasz volt a szinkronhang. De azt visszarak, és ezt átraktam angolra, mert nyilván olaszul nem értek. Úgyhogy ja. Igen, szóval ő is fel fog kerülni egy-egyben YouTube-ra. Hogy mikor, ez a kedves páromtól, Ádámtól függ. Ugye ő felel ezekért. És amint sikerül elállítani az ujjamnak a verzését, akkor el is szorít. Kedves Mártáról megtudjuk, hogy valóban halott-e. Nyilván stream előtt kell harapgálnom az ujjaimat, na mindegy. Szóval ja, mindjárt bele is kezdünk a sztoriba. Igen, ahogy láthatjátok, vagy láttátok, gondolom észrevettétek, hogy megcsappant egy csöppet
a követőink listája, hát ennek nem más volt az oka, mint hogy tegnap előtt agyérgörcsöt kaptam, amikor a 3 órás stream alatt 3-szor kaptunk 40 botot. Úgyhogy Ádám keresett ma egy oldalt, ahol ki lehet szűrni a bot követőket csatornán, és 513, azt hiszem, 513 vagy 500 plusz bot követőnk volt, amiből több mint 300 csak az elmúlt pár nap jött. Úgyhogy ja, kicsit sem kapott el az agyérgörcs. De mindegy, őket kipateroltam a picsába a csatornáról, így ezért már reálisabb a követőszám. De ja. Úgyhogy igen, csak én akartam még, hogy... Na, már kinek vérzik, mi mása? igen, tehát mondom, vasárnap pattant el az agyam, amikor vasárnap délután nagyon chill, nagyon cuki Stardew stream, és 3 óra alatt kaptunk összesen 119 bot követőt 3 részletben. És így akkor mondtam azt, hogy jó, itt elegem van, azért is nem volt tegnap stream. Légyóval már találkoztam meg veled is, bent, hogy rólatok tudom, hogy nem vagytok botok. Szóval igen, kicsit elegem is lett így az egészből. Remélem ma megússzuk a dolgot. Ha nem, akkor nem tudom, mit csinálok. De ja, szóval igen, azért csappant meg a követőszám, mert agyérgörcsöt kaptam. Na, viszont akkor kezdjünk, hogy meg kellene tanulnom beszélni első körben. Szóval kezdjünk is szerintem hozzá Mártánk sztoriához. Baszki. Szóval kezdjünk is bele Márta sztoriába. Ugye annyit tudok most már pontosan a játékról, hogy ugye... ja, igen, ez egész erdő lassan. Hogy ugye, ahogy Bence is írta, a II. Világháborús Olaszországba fogunk a sztoriban eljutni. És hát elméletileg ugye egy pszicho-horror game, úgyhogy let's go! Remélem nem lesz annyira hangos, lejjebb kell venni a játékot. Jó, hát ugye nyilván így durván amúgy jó lesz, mert alapból itt volt 50-en, de így nem feltétlenül látnám, hogy itt szerintem ilyen 50, hát 60, így jó lesz. Amúgy is vak vagyok, úgyhogy ha látom, se látom. Tehát ugye azt tudjuk, hogy ez teljesen csak egy fikció. Az egész sztori és minden karakterben csak egy fikció. Úgyhogy ja, viszont ugye lehetnek benne ilyen érzések. Micsodák? Sztorik, vagyis hát részek, úgyhogy ja. Gyerjünk hozzá a dolgokhoz. És hát ugye itt az oldal, hogyha valakiről tud. Egész... Nem, le kell venni a grafikát. Jó. Várható volt, hogy az ultra grafikát nem fogja bírni. Úgyhogy megnézzük először egy hájjal. Na, jó. Ciao, I'm Julia K. I'm glad sem a legjobb, de... Nobody has visited me in ages. Talán. It's been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that
I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. Jó, tehát azt tudjuk, hogy a Julia Kay-nek a sztoriát fogjuk. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow, not tonight. A fog is coming, see? Yes, I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady, I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Mark? Tehát ott járunk, hogy egy kisgyerek arról beszélget a nagymamájával, hogy van egy fiatal asszony, aki, hogyha köd van, megöli a többi fiatal. Mi a bűbánatos kutyafüle ez a játék? Azt a... Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny, I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful? Halló! She was beautiful. Yes. Halló! Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. Excuse you. I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. Na, tehát ugye, azzal kezdődik a sztorink, hogy megismerjük a Júliát, vagy Giuliát, aki, mint ahogy itt most kiderül, a Mártának a kishúga. És ez a kishúgi, ez a Márta is dead. Így ennyit tudok róla, meg ahogy Bence elmondta, a második világháborús Olaszországban játszódik, azt hiszem. Valamikor Olaszországban játszódik. Tehát van a Giulia, akinek a sztorián keresztül fogjuk megtudni azt, hogy Mártánk hogy halt meg valószínű. És ez a Giulia, ez egy kisgyerek, kislány, aki a nagymamájával van. És szereti a fehér hölgynek a sztoriát hallgatni, és ez a fehér hölgy, ez így csak fogja magát, és amikor köd van, akkor fiatal asszonyokat, lányokat öl. Tuti beteg ez a kisgyerek. A második világháború jó olyan. Tuti beteg ez a kisgyerek. Hát egyelőre annyit tudunk róla, hogy valószínűleg a Giuliának, vagy a bánat tudja, hogy hívják a kis csajt, hogy kell mondani a nevét, de legyen Júlia, a Júliának a testvére, méghozzá a nővére. A Márta. És most a nagyi, az el fogja mesélni nekünk, ugye mi most a Júlia vagyunk, el fogja nekünk mesélni a fehér hölgynek történetét, annak ellenére, hogy kint köd van, pedig ugye köztudod, hogy ködben a fehér hölgy az öl. De csak azért fogja elmesélni nekünk a sztorit a nagyi, mert hogy a nagyi már öreg, tehát őt nem bánthatja, maradj csendben, a nagyi már öreg, tehát őt nem bánthatja a fehér hölgy,
Én, mint Júlia, pedig szeretem a fehér hölgyet, mert egy pszichopata vagyok, vagy én nem tudom miért szeretem a fehér hölgyet, de én meg szeretem, és a Nagyi azt mondta, hogy aki szereti őt, azt ő nem fogja bántani, szóval így mind a ketten be vagyunk. Mi a bánatos kutyafüle történt? According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. Ez ugye elvileg a tónak környékét mit csinál? Szellemeskedik az a hölgy, aki ugye fehér hölgy, akit az ő igen, kísérti. Szóval a tónak a környéket kísérti ez a bizonyos fehér hölgy, akit az ő szerelme ölt meg. Eddig zseniális. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Ugye várta a szeretőjét. Oh, the poor dear. That's not fair. Szóval ugye várta a szeretőjét. But that's the way it is, and we must learn to deal with it. Aztán nem a szerelem. I'll try, but it makes me so mad. Keep on reading, Nanny. Ja, nem a szerelem, hanem a halál várt ránk. És ugye mi erre azt In mondtuk, hogy despair, the szegény. man confessed he had killed her out of jealousy. Ugye a feltékenység miatt ölte So meg. he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. És ugye ugyanannak a tónak a közepén lévő kis szigeten akasztották They fel. searched everywhere, but the girl's body was never found. Így keresték mindenhol a lánynak a holttestét, de sose találták meg. Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She grieves eternally for the loss of the man she loved. És ugye azóta a lelkek, akit a fehér hölgyként ismernek, azóta őt kísért, és When itt fog van. arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. I'm a little scared of this story, even though I like the Jó, hogy lady. félsz a sztoritól, te Should I vagy stop 6 reading, éves. my little sparrow? No, Nanny. Daddy always tells me that fear must be faced. Go ahead. Okay, honey. Persze, igen, hogyne. Hogyne. Tehát egy 6 éves kisgyereknek nyilván ilyen sztorit kell olvasni, amiben arról írnak, hogy amikor leszáll a köd, akkor az erdőben lévő erdészek is hallják a nyöszörgését egy hölgynek, de nem látják sose. Nyilván ilyen sztorit kell hallania egy kisgyereknek. Every time the sad memory of the night Persze. she perished stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth. Even just for an instant, the lady feels free from the burden of her pain. Most ugye mindig ilyenkor elveszi egy fiatalnak az életét. Zseniális. Eddig zseniális a sztori. Good night, my love. Eddig egyszerűen zseniális a sztori. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot Good how night. to be happy. My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. És ugye 15 évvel későbbre ugrunk át, ugye 1944-ben járunk már, ugye július 16-án, és ahogy kiderült, kamerákat állítottak
tam felén, ugye, mint főszereplő. Kamerákat állítottam fel az erdőben, mert ugye, hát még nem tudom egyenlőre. Nedd meg a gépet, kérlek. Nedd meg. Igen. És mennyire szinkeli le? Tehát, hogy nem mindegy. Hát... Stream milyen srákok? Szóval egy kamerákat állítottunk fel az erdőben. Jó, oksa. És ugye, hogy az állatokat tudjuk fényképezni vele, amire az apukánk csinált egy külön szerkezetet, ami bizonyos időnközönként csinálja a fényképeket. Hát igen, attól félek én, és hogyha megmozdulok, akkor lejjebb kell venni egy grafot. Na mindegy, és ugye az állatokat tudjuk fényképezni. Arra kellettek a kamerák, vagy bármit, ami az erdőben él. Mi van? Reel off the film. Open the camera. Hát, hogyha lenne fölösleges 400 000 forintom, akkor de szívesen vennék új videókártyát. Put the new film in. Csak ez sajnos nem ilyen egyszerű. Ádám is azt mondta, hogy simán kéne bírnia. Hogy ez valószínűleg egy megint ugye zseniálisan optimalizált játék. Activate the timer. Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is. Jézusom. Nyilván. What? Ezt mondom, hogy I must help them. simán el kéne bírnia. És megeszi a... Mi van? Csak az az érdekes, hogy I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. Hát de a 30-70 meg nem annyival jobb kategóriás, mint a 1080, hogy megérje. So terrible. Tehát annyi, amit nekem megérné venni. Amit nekem megérné venni videókártya, az 300 vége. Mert ha már veszek, akkor nem egy Mi a bánatos kutyafüle ez? Vagy inkább ki a bánatos kutya? De nem értem ott egyébként mérette meg ennyire, most még csak 75 körül pörög, nem értem. Igen, tehát ez a baj, hogy a 1080 az erősebb, mint a 3050, amit nekem megérné venni, az minimum egy 3060 Ti, de akkor már inkább 3070 Ti. Trying not to drown myself. Only when I lifted her in my arms did I realize who she was.
It was my sister, my twin, a part of me, dead. Impossible to comprehend. I was Most az a terv I didn't know what to egyébként... do or to think. Jó, tehát ugye fényképeztünk, megláttunk egy I have to stay calm. testet a vízben, hirtelen beúsztunk hozzá, Martha mert is why the not fuck dead. not? Ahol It's megtaláltuk not az possible. ikertesónkat, a Mártát halottan. It's not true. There's no need Zseniális. to worry. Szóval most egyébként... Everything is fine. Júlia? Maradj csendben? Everything will be fine. Nem maradj csendben. I have to stay calm. Jézus meg a Martha Krisztus! is not dead. It's Hát not possible. eléggé halottnak tűnik, nem akarlak It's not elkeseríteni. There's no need to worry. De felettébb halottnak tűnik az ikertes Everything is véred. Everything will be fine. Nem. I have to stay calm. Tehát, hogy nem szeretném kedves Juliskát. Martha, February 26th, 1923. Is everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Erik, run! My parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. Tehát most a szülei azt I hiszik, would hogy have to pretend to be Martha forever. Szóval egyébként igen, ahogy Peti is írt, hogy az a baj, hogy a 30-50 az nem erősebb, mint a 10-80-am, ugye, ami most van. Úgyhogy, ja, most az a terv egyébként, hogy ha kimegyünk, akkor venni Ádámnak is, meg nekem is egy 30-70. Mikre fogom tenni a mikrofonomat. Szóval Ádámnak is, meg nekem is egy 30-70 Ti-t. Mert kint a TI az annyi, mint itthon a sima. Úgyhogy ja, egyébként tehát igen, tervben van az, hogy új videókártyát venni. Ezt nem értem egyébként, hogy a VSync az miért nem lopja le az FPS-en. By the way, és hogy egy idei játékon mi a bánatos kutyafaszért nincs FPS lopó. Aha. Azt akarom én is cserélni. Na, let's see tovább. Tehát akkor most elvileg az, aki gyenge idegzetű és gyenge gyomrú, az ne nézzen oda. Jó, oké, mehet. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Nekem amúgy inkább ez a furcsa, hogy felugrik 97%-ra, aztán lehet. Did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Ez a furább. Mummy always finds something for everyone to do.
Tehát arra nézek 80%, meg 70. Ha ránézek Mártára, 100% majdnem kiégek. This painter was a friend of Grandpa's. I always loved his paintings. As a child, I used to look at them for hours. Elértünk itt Daddy must teljesítmény. be devastated. He loves me. Nem Now tudom. I have to watch him suffer my death. I can at least De light most the is candle. az apára Let him nézek, find semmi some nem comfort in változik sleep. szinte. 85 meg 75 között ugrál. Igen. These hunting rifles are not Igen. Daddy's. He never went hunting. Nanny must have left them here. Daddy's oboe. We were preparing a mondjuk really lehet. nice duet together. On the rare occasions he's at home, that is. Ugye megtudtuk, hogy nem most így nagyjából így kb. A háttérsztorit tanuljuk meg. Kell csinálni. Ez most hova kell vinni? A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. There's no reason to use the phone right now. An old painting. I find it so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Ja, meg kéne gyújtani, gondolom majd a gyertyákat. Az előbb miért volt Márta? Vagy hát igen. A Márta fején egy... Ezért lesz Márta mi? Ja, hát amúgy lehet. Unreal Engine? Hát akkor nem értem. Lehet, nem. Egyre nem bírja el, de Mommy and hogyha Daddy. 1060 They are the az epitome of ajánlott. wealth and elegance. But pain pays no heed to money and style. Nem maradtam a anya és a sztoriát. The only way people could tell Martha and me apart was by dressing differently. Even Mother couldn't tell us apart. Hát igen, ez látszik, hogy még a saját anyukátok sem tudott titeket megkülönböztetni. Mert ha meg tud különböztetni titeket, akkor most nem neked kell játszani Mártát, hanem tudják, hogy ő halt meg. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace. Even at a time like this. She can't sit still for a second. See. Daddy's canes. They are so beautiful, but I can't say why, but they have always scared me. Hát mondjuk jó, hogy megijesztenek, amikor a random állatfejek vannak rajta. Nyilván én is Jó van, de ezeket a virágokat kell összegyűjteni? When Akkor Mummy nem. asks for something. Akkor nem ezeket a virágokat kell összegyűjteni. Jó, tudok gyorsabban is haladni, az egy jó hír. Everything always has to be perfect with her. Parla Londra. Trasmettiamo alcuni messaggi speciali. Pontosan. Felice non è felice. È cessata la pioggia. La mia barba è bionda. Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali. Körülbelül. Mármint, hogy...
Ugye? Én is. Azt pont értettem. What's happening? Who closed the Ajaj. door? Én nem akarok kint maradni. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here, of all places? What? Hmm? Yes. I must have fallen asleep. What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? Halló, What apa, are ketten you vagyunk. talking about, Irena? Julia is dead. What kind of comment is that? How can you? You Jaj. should be thinking about Martha. Jaj. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Yeah. Julia's fault, isn't it? Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead, Irena. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Me? Hát a Márta halt meg, csak mivel a szülők sem tudtak minket megkülönböztetni, és ugye felvettük Mártának a nyakláncát, ezért az anyukánk azt hiszi, hogy mi vagyunk Márta. Yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? Igen. What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. We can go Várom, hogy fishing together. We can take pictures of megmozduljon, vagy butterflies. ilyenek. No. We can't do anything together anymore, can we? Nothing. I miss you, Julia. I miss you. While American bombings continue to devastate the peaceful towns within the Elsa Valley, we have heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Erich K. was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Nyugi, már én se fogom tudni, hogy már most nem tudom. Most egyenlőre annyi van Mother meg. didn't seem to suffer from the situation. All she cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Tehát, eddig, ugye annyi van meg a sztoriból, hogy vagyok én a Júlia, meg van a Márta a tesóm. Én, ugye a nagyitól mindig hallgattam a fehér ruhás hölgynek a sztoriát. Ugye a fehér ruhás hölgyünk, az pedig a fiatal lányokat, nőket ölögette, mert ugye őt is megölték. És 15 évvel később pedig fogtam, felállítottam az erdőben micsodát? Fényképezőt,
amiben apa segített, hogy legyen rajta ilyen időzítős cucc, amivel ugye bizonyos időközönként csinálja a képet, és amikor mentem kicserélni a filmtekercset benne, akkor megtaláltam egy holttestet. Lementem ugye a tóhoz, és ez a holttest az én ikertesómé volt, a Mártáé. Én felvettem valami oknál fogva az ő nyakláncát, és mivel annyira hasonlítottunk egymásra, Júlia meg Márta hasonlítottak egymásra, ezért a szülők sem tudták, vagy tudják megkülönböztetni őket. Tehát mivel rajtam van a Mártának a nyaklánca, ezért még a saját... ezért még a saját szüleim sem tudnak minket megkülönböztetni. Tehát mivel rajtam van most a Mártának a nyaklánca, ezért a szüleim azt hiszik, hogy én Márta vagyok, és aki meghalt, az a Júlia. De a valóságban ez nem így van, mert a valóságban Márta halt meg, és én Júlia éltem túl. Aminek apukánk örülne, mert apukánk ebből a kis szösszenetből úgy nézett ki, hogy apukánk jobban szeret minket, mármint a Júliát, anyukánk pedig kevésbé örülne, mert anyukánk pedig a Mártát szerette jobban. Ja, valahogy eddig ennyi a sztori. Nem? Jó. Akkor Márta has lost her, akkor nem live, hanem szól. Hát mert akkor kizárásos alapon ho. Igen, az egy jó kérdés, Lia Joe. Nem akarom leköpni a monitort, de ez borzasztóan rondan. Júj! Már megint? Nem? Akkor állj. Állj. Stole. Her. Identity. Mert ugye én loptam el az ő identitását. Várjál, eddig össze van rakva a kép. Nem tudom hogy, de eddig össze van rakva a kép. Eddig még... Volt. Ne, ugye ez nem az a... Ez az egy rész, amit láttam a játékból. Ezt az egy részt láttam a játékból.
Tudom, azt az egy részt láttam a játékból. It was just a dream. A horrible dream. That horrendous woman and the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Nem tudom, mi volt Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Szóval nem tudom én se, hogy a kedves készítő, amikor ezt a részt csinálta, akkor mégis mi a bánatos kutyafaszra gondolt. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. Hát de felettébb gyönyörűek ezek a másikak amúgy. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to figure out what happened. Our beautiful home. Az biztos. In spite of everything, I prefer being here. Az biztos, hogy pszichopata a készítő is. Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me. Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Nem tudom, még kinek a ruháját akarjuk felvenni. I always keep my trinket box locked. Nyilván, és nincs nálam a kulcs. Zárva hagyom azt a kis neszeszeremet, de nincs nálam a If kulcs. Mummy sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible, so the butterfly collection that Daddy made for me. Uh, 18 pluszos amúgy is. Nanny will be visiting me soon. Tehát felnőtt tartalomra van állítva. Aki 18 alatti, az... Can I be Martha without her clothes? Mummy never wanted us to swap, so I don't know how she will take it. I could wear Martha's clothes instead, in the other wardrobe. Jó, tehát mivel anyukénk nem örülne annak. It's July 18th. Ha ugye saját ruhánkat hordanánk, ezért inkább hordjuk már a ruháit, legyen mondjuk ez a fehér. De hogy mehet, hülye vagy? Nope. The Magician teljesítményt értünk. Ha ez megjutott Lil Joe, egyenlőre én sem feltétlenül fogom fel, hogy mi és miért történik. Even more scary fairy tales. Egyenlőre. De hogy is. It's about 9:30. I still like to have the books and games from when I was little with me. My dress, the one Martha wore when she was... Ugye, amikor meghalt, én ruhám. Everything I need is always in my bag. Gondolom, aki már te is de streamet akar nézni, az valószínűleg tudja azt, hogy mire vállalkozik. Kinyitottuk Júliának a táskáját, itt ugye meg tudjuk találni azokat a cuccokat, amiket ugye mindig. Mi van?
Ja, igen, szóval, hogy ebben minden olyan cucc benne van, amit mindig magunkkal hordunk, és minden olyan cucc benne lesz, amit a játék során felveszünk, vagy összeveszünk. Vagy összeveszünk? Gyűjtünk. Igen, egyébként ebből a szempontból jó, hogy fogyatékos a játék, de egyébként meg kiégek rajta, hogy jó, ne vigyál ultrán, de legalább egy high-on azért el kéne normálisan futnia, nem egy médiumon sem fut el normálisan a játék. The key to my trinket box. Kereszt. Ohó, anterhívünk is nagyon jó. Akkor ezt itt ki is tudjuk. Here is my diary. July 12th, 1944. This is a new Mindjárt diary. ránézek, de... We moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave Saját us her house and she went to look személyiségeimmel. after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Nanny isn't here and that's a shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the White Lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. I'm not scared. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then when she gets bored, she 3070 Ti lesz, nyugi. and I do my own thing. We feel right. Ezzel now még szebb together. lesz. Vagy lenne. Tehát, hogy... ugye július 12-én jöttünk ide-vissza ebbe a házba lakni. És ugye az volt az utolsó emlékünk erről a helyről, hogy a nagyi az elmesélte nekünk, ugye a fehér hölgynek, ezzel megnézem egyébként a beállításokat. Hát... az a baj, hogy ezzel egyenlőre nem motiválsz, mert attól függetlenül, hogy tudom, hogy sokkal jobban fut el nagyon sok játék, attól függetlenül a pénzügyi keret az ugyanúgy nem lesz meg rá, tehát hogy... ja. Tehát... ez jó, ez nem csinál semmit. Mit mondtál? Textúra quality? Mint textúra részletesség? És árnyék nem feltétlenül kell. Ez mehet egyen magasabbra. Nem feltétlenül kell. Az effektek azok mondjuk jó lenne, de az úgy szerintem nem fog elfutni. Ja, így mit mutat? Nem. Effekteket, hogyha visszalejjebb vesszük. Az a jó, hogy tök mindegy, hogy egyenlőre hogy van beállítva itt a menüben, így is úgyis 97-96%-ot teszik. Szóval ugye az volt az utolsó emlékünk erről a helyről, hogy a nagyi mesélt nekünk ugye a fehér hölgynek a sztoriáról. És amikor visszajöttünk, akkor valami furcsa érzés fogott el minket, mint hogyha valaki vagy valaminek a létezése, most ott éreztük volna, hogy ott van az erdőkben. És utána a 16-án, tehát 4 nappal azután, miután itt voltunk, meg ide jöttünk vissza, azután megbeszéltük Mártával,
hogy lerakunk még 2 darab kamerát időzítővel oda a tó környékére, hogy ugye tudjuk a dolgokat fényképezgetni. Agyérgörcsöt kaptam. Már megeszi a játék a gépet úgy, mint a szart. Konkrétan. Aha. Lemaradtam arra, hogy milyen sztori, de hogy hallom anyukánk kiabál neki. Peti, üdvözöl! Ja, kimászott a szobába. Ő is téged. Tehát ugye most, ugye azt kell tudni rólunk, hogy ugye a Márta, ő néma, azt hiszem, vagy legalábbis biztos, hogy süket, mert ugye arról szó volt. Kicsi Joe is üdvözöl! Ő is téged. This is not the right key. I must get her key if I want to know what's inside her trinket box. Azt hol találjuk meg vajon az ő kulcsát? Nem tudom, én most amúgy talán... I'm already dressed. Nagyon talán... Mint hogyha... Igen, azt látom én is, hogy élesebbek a textúrák, meg minden, csak azt nézem, hogy itt talán annyira nem eszi meg, hogy ez a stream kárára menjen. Tudok bicolyozni? Az menő. Bence is üdvözöl! How wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. Jó, Oksa, hogyha akadozik, vagy ilyenek, akkor szóljatok nyugodtan. Én ugye nem látom konkrétan a visszajelzést, csak annyiból vettem észre most is, hogy ugye a csúszka, mind a hangszórónak a csúszkája, mind a mikrofonnak a csúszkája az laggolt, vagy mint sokkal akadozottabban csúszkált. Én ugye csak onnan veszem észre, de lehet, hogy ti például nem is úgy látjátok, meg ugye nem is úgy halljátok, mint ahogy én. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. Florence az melyik város? El tudunk futni. Nem? Ó, baszki, az érzékenység. Feljebb veszem, vagy lejjebb veszem az érzékenységet, akkor lesz jó. Feljebb, nem? Talán nem fog. Össze-vissza forog. Az Firenze. Strange. Why did they lock my room? Hát mivel azt hiszik, hogy te haltál meg, az Isten áldjon As a meg. child, when I spent those short years with the nanny, this was my room. Nyilván be fogják zárni a izédet. Szóval... Hol volt a Mártának a szobán? Martha's breakfast is ready. We can go. Yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I promise. The thought makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain it. All right. But let's go now. We have too much to do.
We can't stay here all day talking. Jó, tehát ugye apukánk, ő ugye hagyott Right, nekünk though. Martha egy... always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see Elvileg little to semmennyi nothing of them. nem kéne lennie. Elvileg semminek nem kéne lennie. Kával tudjuk megnézni az objektíveket. Ugye a kamera. És ugye el kell olvasni. Tehát, hogy értem én, hogy el kell mondania az infókat az objektíveknek, ugye, hogy ugye mit hol tudsz megtalálni. De nehogy már ebből a beszélgetésből, hogy az apukánk konkrétan a saját szájával elmondta anyukánknak, hogy ott lesz az asztalon az újság, ezt egy ilyen kis plusz kiegészítő infónak be kelljen élni, hogy lehet, hogy ott van az asztalon az újság. Tényleg? No shit, Sherlock. Popo. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Ez ugye az újság az azt hiszi, hogy ugye minket valószínű a politikai vagy valamilyen harci indokból. Irene the mother, Erich the father, and Martha the sister sadly announced Julia's passing. The funeral will take place in La Romola, Thursday, July 20th at 9:30 p.m., departing from the property of the deceased. Megkérdezzem, hogy miért este 9:30-kor lesz a temetés? Én is várom nagyon egyébként assassination in San Casciano. Ezt olvastuk már. Szóval én is nagyon várom egyébként, hogy... Even in the skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Enemy convoy lost in the Mediterranean. 2 destroyers and 6 merchant vessels sunk. First improvements in food registration. Bread rations increased by 50 grams per day as of April 20th. A kilo more every month of soup ingredients. Reforms to the treatment of agricultural workers and an unexpected distribution of jam. Megnevelték ugye az eszköz, miért nem zárja be a dolgokat? Szóval megnevelték Chocolate, a privilege for few people in these times. Igen, nekem is egyenlőre még nem feltétlenül tiszta, hogy ebből mit fognak tudni felépíteni. Mondom, ennyi. Julia, to take more and more photos, Dad. Ugye csak ennyit... I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here. Szóval ennyit láttam én is csak még a játékból, amik ugye levágta az arcát. I always put crumbs on it for them. A holttestről. Nem hiszem. Az túl egyszerű lenne. Az túl egyszerű lenne, Peti. I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. Ugye sokat tanultunk a nagyitól. We are so lucky.
In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. Mekkora pince? Nem is értem. Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Jaj. Igen, tehát vettünk szürke, fehér és zöld anyagot. These could be of use to me. Hát, rakjuk zsebre anyukánk ollóját, Mummy's nyilván. sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Mummy's medicine. Will they do her any good? Az ott most vér vajon? Our wine. Vagy bor? Daddy is so proud of it. Nem biztos, hogy ki kéne találni. Nem tudok felmászni. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. The puppets I used to play with were made Végül here. is. I never knew that when I was a child. They always told me that a fairy brought them. Aww. I didn't really believe them, but it was nice to think that. Ez de cuki. Hogy ugye a babáinkat így csinálta a Neninek a férje, és mindig azt mondták, hogy egy tündér hozza. Hát megeszem. Várom már egyébként azt a jumpscare-t, ami az indokolatlan helyekre való futkározásom miatt fog megtörténni. When I was little, these barrels seemed enormous. I thought I could live inside one. Hát végül is majdnem. De még mindig elég nagyok. Meg kéne találni a... Oh. Daddy set up Hello his there. webcam here. He Where's doesn't your take phone? photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. Jó, He nyilván loves én the is... dogs when they're out too. Daddy had this device brought here last week. It's old, but still works. He has always loved everything technological. Nyilván én is megnézek mindent is. Ugye azért is. Before I can use the enlarger, I should take a photo. Engem. There are 3 baths when developing photos. The development bath, then the first rinse, and then the fixing bath. The second rinse is done directly in the sink afterwards. Mik ezek a képek? Ami érdekes. Semmi érdekes. Oké. Jó, akkor... Gondolom... Kéne csinálnunk egy fényképet majd mindjárt. Ja, nem is erre kell jönni, basszus. Szóljatok rám, hogy már megint eltévedek. Házban is képes vagyok eltévedni. On the day of Saint Alexis, the battle rages in the Florence, city July tormented 15th, by Anglo-American 1944. bombing. General Ow. Erich K. Oh. As per Hey, our Hitler, prior agreement, yummy. we are sending you military encrypted communication material. The device must remain hidden and secret. Akkor azt lehet, hogy nem kellett volna észrevennünk. Mascherano, Carl H. Hát ennek van egy hatalmas... Nem. No. Not yet. That's not possible.
There must be this whole situation making Nem! me see things that don't... Nem! Nem! I don't need that right now. Akkor nem biciklizünk meg. Pedig már megörültem, hogy biciklizhetek. Dehogy is. Jaj, nem ide akartam bejönni, hol kell kimenni. Ezeket még nem néztük meg. Illustrated by Dore. Always hanging cheery things. Ezeket még nem néztük meg, igazából nem feltétlenül hiszem, hogy a sztorihoz bármit hozzátesznek. I remember them vividly. I always tried to escape their gaze. Ha mondjuk már nem azért 20 fél, nem csodálom, hogy elmenekült mindig ezektől vagy ezekről a maszkok elől. Ó, kúval veszem elő a... Itt egy rollai kard, itt 120 mm-es filmmel. Édes Krisztus! I can indicate points of photography. Press E to see. Mi van? Jó, oké, nem is kell. Look for the subject you want to photograph. Press. Jó, oké. Most csak egy találnom kéne. Á, megvan. Yeah, right here, the picture preview displays the settings in real life. The viewfinder's image is controlled. Igen. Igen. Ó, nem akarom elforgatni. Mi van? To extra. Ja, hogy itt. Here, then you'll be able to different... Jézusom, jó van. Nem vagyok én fotográfus. Everybody today, a feature of the story hasn't been correct. Jó, nem akarok. És honnan tudom, hogy mi az, aminek látszania kell a... Ja, autofókusz. Az lenne a baj. Így. Ó, értem. Jó, megvan. Oké. Jó, értem. You've taken your first photo. You can shoot as many photos as you want through the game, but remember that only a few will be critical to the story spirit. I don't know how to do the photos. Oké. Excellent. I've taken the picture, now it's straight to the dark room in the cellar to print it. Igen. Ja, ott a bicikli, aha. Daddy recently became a general in the German army. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Ja, nem engedhetjük My magunknak. bike, the wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. Jó, oké, azt meg tudjuk, és akkor itt ugye... Igen, ugye ezt itt még ki kell... hol megyek le? Itt megyek le. Ezt itt még ki kell nyomtatnunk, ezt a fényképet, mert mint hogy vágom, hogy nem kinyomtatni, vagy kinyomtatták régebben a...
Hát látod, hogy ezzel húzzák az időt. Vagy még itt fújt fel a bicikli kerekét. Mi van? To develop a photo, you will first have to use the... Jó, after shooting a photo, the film is doing several aspect has been omitted for the sake of simple... You will find your rolls of film for printing. Choose images. You will see your images in negative. Hát nyilván egy darab fényképet tudok. Csí, atya! Customize your photos. Mi van? Even more, you can choose on which part of the paper the picture will be printed. You can adjust the focus and choose. With the red filter, you can project and see the image on the paper. Mi van? Use contrast. When the picture is focused, if you see it. Édes Krisztus! Kedves Ádámunk nem csézik, a másik kodozik. Ha! Jó, gondoltam, hogy nyilván nem ilyen egyszerű lesz a való életben. Ja, igen, amúgy ez a zene, ez nagyon jó. Image will appear to achieve the paper time is in the green zone. If you take the paper out too early or too late, the picture will be space. Okay. Here's a printed photo. You can keep it in your album and scrap it. Shot as money. It seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. The Hierophant. Aha. Put it in the album. Okay. Most felkapcsoltuk a lámpát azért, hogy aztán csak lekapcsoljuk. Mindent értek. Jó, tehát akkor itt kell minden fényképet mindig ugye megcsinálni. Várom már egyébként a pillanatot, amikor valami jumpscare jön. Camera is set up with the self-timer. Még gondolom, most csinálunk magunkról egy képet. Mint hogyha mi lennénk. Mint hogyha mi lennénk ugye Márta. Tehát most már van egy képünk, amit ugye tudunk developolni. És akkor most a fényképező az itt marad? Vagy a fényképezővel most? Most a fényképezővel azzal mi történik? Az itt marad? Én nem akarom itt hagyni. Ja, akkor csak ki kell ezt is adni.
Lassan épül fel szerintem. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something invisible is captured on the black film. Szerintem. Én egyelőre azt... That invisible breath then returns to reveal the reality from which it was torn. There are those who say that photography steals the soul or captures it. That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. Most nem figyeltem egyébként a... Nem figyeltem, hogy mit mondott most a csaj. Miért akarja annyira lefényképezni a Mártát. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. Igen, egyébként én is nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mi lesz a vége. I was obsessively thinking about Martha and what had happened, but suddenly a thought took control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after awakening, the image becomes more and more faded. Could it be that the memories were a figment of the mind? Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity. I experienced a suffocating pattern of thoughts. I decided to go straight to the lake to retrieve the film rolls. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Tegnap voltam így amúgy. Of course the door is locked. Még az nem derült ki, on the lock as usual, then they will be in Daddy's study. kijöttem. We live in fear now. My parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The self-doubt I feel is eating me up. Szóval még az nem derült ki, hogy ki vagy mi öltem Mártát. Csak ugye annyit tudunk, hogy ott halt. Ez... July 18th. Everything has changed. I feel like a different person. The best part of me left with Martha. My enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices, confused with no desire or expectations. I was handling the cameras at the lake and there was a floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, thinking I was Martha and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I've been fooling everyone, I don't even want to think about it. I feel terribly guilty pretending to be Martha, pretending to be deaf. I took the photo for Martha's frame. I know it's too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realised she was gone and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. The partisans couldn't have killed her. That's just ridiculous. Lapo is my friend and he is one of them. He loved us so much. We know all of them, so it's just impossible. Gondoltam. Ugye most leírtuk azt, amit ugye eddig technikailag tudunk a sztoriból, hogy ugye már július 18-án kint voltunk a tónál, nem emlékszünk arra igazából, hogy mit csináltunk azelőtt, mielőtt oda mentünk a fényképezőhez és fényképezgettünk, amikor is ugye észrevettük a lebegő testet a tónak a vízén,
és ugye ő tudta, mármint hogy én tudtam, hogy ez Márta volt, de amikor az anyukánk odajött hozzánk, akkor ugye ő nem tudta, hogy én vagyok, és nem Márta, és ugye akkor nem javítottak, és nem szóltunk anyukánknak, amit nem értek egyébként, hogy miért, de nem szóltunk neki, hogy mi nem Márta vagyunk, hanem Júlia, és ugye most meg már túl késő bármit is csinálni. Tehát ugye most már túl késő bármit is csinálni, mert ugye már mindenki úgy tudja, hogy a Júlia halott, a Márta pedig nem. És ugye még egy dolgot mindenféleképpen meg kell csinálnunk, vagy meg kell tennünk Mártáért, és pedig az, hogy ugye meg kell tudnunk, hogy mi is történt vele valójában. Úgyhogy ja. Hát már én is gondolkodtam rajta, hogy lehet benne. Ugye ez petting, tehát ezek szerint mi? Ugye mik az objektíveink? Ugye a Soul in the Forest. Mártáról kell egy meg kell találnunk ezeket a kamerát. Jó, akkor először is le kéne mennünk. Aha, volt rajta egy... Aha, de az kell rá valamennyi. Noise gate. Ja, csak így lesz a labzaja a izén. Ja, így lesz ugye az alap háttérzaj. Vagy van. Open az, hogy mikor nyit. Így. Így. Ja, így. Így jó lesz szerintem. Csak ugye mivel Ádámban egy... igen, valószínűleg ez volt eddig is gond, csak ugye most, hogy mozgatom össze-vissza a mikrofont, így ja. Valószínűleg igen, ez volt a probléma, mert ugye amíg Ádámban egy szobában voltunk, addig raktam rá egy nagyobb... mire? Nagyobb gátra, hogy egyáltalán csak engem vegyen. Igen. És ugye itt nincs háttérzaj. Viszont, hogyha messzebb volt tőlem a mikrofon, akkor engem se feltétlenül érzékelt. Hát, gyere csak velem? Mert ugye így ugyanúgy nincs háttérzaj. Ami ugye a gép meg az ilyenek. Viszont engem hall rendesen. Ja. Tehát ugye most a... Igen, valószínűleg az volt, hogy túl messze volt tőlem a mikrofon, és akkor így már ugye én is túl halk voltam az ajgátnak. Nem akarom lefényképezni. Ez annyira morbid. It's dark and I can't turn on the lights.
It's dangerous. I'll need a flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. De miért ugrálsz, haló? I don't have the courage to use the phone. Igen. Not right now. Keresnünk kell most apukánk szobájában. Nyilván tudom, hogy melyik az apukánk szobája. Egy flashlightot. Vagyis mi az? A villogót. Ez a Júliának a szobája. Aha, tehát kinyílt az itteni szoba. Kinyílt ennek a szobának az ajtaja. Ugye ez eddig zárva volt. Ez itt milyen térkép? War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Ja. A szellem kinyitotta a szobát. De nekem az kell. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. De zseniális, hogy még az sötétben is le tudjuk fényképezni kedves Mártánkat. Tehát pont ezt szeretné szerintem mindenki. Ó, az anyádat! Megtaláltuk közben a kulcsot is. Nyikorogjál itt össze-vissza. Nem hozta rám a szívinfarktus az, hogy anyáik ott alszanak. Mikor jöttek haza? Hát gondolom, ők zárták be a izét akkor, és akkor azért van már nyitva a szobájuk is. De hogy ébresztem, hát nem vagyok én bolond. Jó. Akkor most lejövünk. Jó, oké, az ugye rajta van már. Fordítva? Egy. Properly exposed, in focus és subject framed. Done. It would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Én nem tudom, nem is akarom tudni, hogy hány napos ez a hulla. Főleg, hogy a vízből jött ki. Milyen világos van így sötétben? A piros szobában. Milyen érdekes. Hogy napközben mennyivel sötétebb volt itt a piros szobában, mint most. Hát nem tudom, Lil Joy, te ezt honnan tudod? De ja. Tehát nem is akarom tudni. A photograph is both the present and the past, like a dead body. I don't know what I'm expecting. Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Az, hogy ilyen világos, hát gondoltam valószínű, hogy... Nem baj, én adom, hogy világos van. Így legalább látok.
Her face can no longer tell me if what happened was my fault. I should have known that already. All I can do is head to the lake and get those rolls. Na mindegy, szóval én adom, hogy világosan, így legalább látok. Jó, ez megvan, de akkor miért nem pipálódott ki? Gondolom akkor minden nap ugyanúgy el kell olvasni, vagy minden reggel, vagy minden nap itt el kell olvasni. A biciklit azt hát meg kéne találni a izét. A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. Oh, az mondjuk nem rossz. Blue filter, ideal for indoor photos. Orange filter, when there is fog, it improves the image by giving it some contrast. Nem szeretnék. With this lens, I can shoot very close up. Mi az? Amikor köd van, nem szeretnék fényképezni. Igen, ez gondolom a izé miatt van egyébként. Valószínű a köd miatt. A tripod is necessary to take photos with long exposures. A kis tripod is jó, hogyha nálunk van. I have found what I need to take infrared photos. Úgyhogy, hál' Istennek, most már kimehetünk, jupi. Hol kell kimenni? És ki nem tévedek el, amúgy. Ja, igen, hát ez ugye várható volt. Nem erre kell kimenni. Nem is erre kell kimenni, hanem erre kell kimenni. De amúgy biztos, hogy ki akarunk menni? Tehát, hogy én nem szeretnék kimenni. Nyilván köd van. Arra lennék egyébként kíváncsi, hogy vajon azért autószével a játék, mert hogy meg tudok halni a játékban. Vagy azért autószével vajon a játék, mert miért ne autószévelni, és így legalább megvannak a... De én nem vagyok halott, nem én vagyok a halott. Az ikertestvérem a halott. Kíváncsi lennék, hogy a biciklinek a pumpája az hol van vajon. De már a biciklit sem találom, úgyhogy zseniális. Jó, merre kell menni? Akkor az azt mondja, hogy eljövünk erre. Igen. És akkor egyszer csak el fogunk tudni menni balra. Igen, itt. Utána, itt, hogyha végigjövünk, de el fogok tévedni. Arra lefelé. Ez a csavar egy kiderül, hogy nem tudja tájékozódni. Ja, várjatok, ez nem csavar. Ja. I love
the night, but this night scares me. In the dark, I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain Az Isten áldjon Could it meg! not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her, but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Azt ott láttátok ti is, ugye? Remélem. Ne! Hogy az Isten áldjon meg amúgy titeket, de komolyan nem bírom felfogni, hogy ez mi az édes faszomra jó, akarom mondani. Minden oké. Szóval ott tartottunk, hogy... Ja, ezt mondjuk lehet, hogyha rárakom a flash-t, akkor... German soldiers. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Nem lesz egy olyan stream sem, amikor nem leszünk bebotolva, de komolyan nem hiszem el. Nyilván. Jó, de akkor is. Tudom, hogy tudom törölni őket, de... Akkor is. Kiégek amúgy, hogy nem lehet egy olyan stream sem, amikor nem botolnak be. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. Az Isten áldjon meg, attól ijedtem meg, ahogy a csaj megijedt. Igen. Akkor. The cameras are somewhere around here. Hát amúgy kb. Semmit nem ér ez a lámpa, igen. Hát az lesz amúgy. Nem is ezt a pólót vett. Mi ez a zene? Szóval nem is ezt a pólót vettem fel. Amúgy. Most itt komolyan nem tudok átmenni. Hihetetlen. De ott pedig amúgy át kéne tudnom menni valahol. Ja, hogy itt megy. Ja, jó. Nem értem egyébként ez mire jó. De mindegy. One more camera to collect. Nem tetszik egyébként nekem, nem tetszenek nekem azok az ilyen story gémek, aminél autosave van, mert ez általában azt szokta jelenteni, hogy akkor ott nem sokára meghal az ember. Vagy hogy van lehetősége arra, hogy meghaljon. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of it and leave it where it is. That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them. Nem.
Nem feltétlenül akarom megérteni, hogy ez miért jó, hogy... How could it have ended up here? Quick time? Édes Krisztus. Nyilván. Azt tudom, merre kell itt hazamenni. Igen, nekem is egy ilyen gyanúm van, hogy... hogy ennek nem lesz jó vége. Miért nem tudom megnyitni a tér... Hello there! Csókolom! Na bazd meg! Biztos tudom, merre van a haza. Mit tudom én, merre van a haza? A zenéből kiindulva nem erre van a haza. Hello, Bull! Köszönjük szépen a raidet! És kajak, erre volt a haza? Hazataláltam! Ez az! Minden oké. Hazataláltam! Nem tudom, hogy, de hazataláltam. Jaj, minden oké. Jaj. Az a baj, ez nem... Mikor lett a testvérünk bekoporsózva? Az eddig... Te eddig nem így néztél ki, haló? És miért vagyok ilyen pit? Szerintem nem találtam haza. Vagy nem tudom most mi történik. Mi újságból meséljetek, milyen volt a stream, mit játszottatok? Lehet, hogy talán mégsem. Ew. Ew. Na, agya söpregettek. Mit csináltatok? Nem tudom.
sem szó szerint, sem átvitt értelemben nem tudom, hogy mi a bűbánatos istennyila folyik itt. Szerintem mégsem találtam haza. De, jó. Haza találtam. She entered my dreams once more. Maybe she wants to talk to me. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Nézd már le az ágyadra, köszönöm. Igen. Kedves nézőink, Damn it, what's all this blood? I'm not due yet and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. If I'm sick, I have little time. The truth awaits me. It must be hidden within those rolls. Jó, tehát akkor technikailag mégiscsak... Hát egyelőre úgy tűnik, hogy nem. Mert felébredtünk belőle. Csak az a felakasztós, Márta koporsóban lévő, stb. Része volt. Álom. Tehát az, hogy ugye összeszedtük a cuccokat, meg hogy ott láttuk egyébként, az nem volt álom. What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Mi? What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Körülbelül. Táska fel. Cuccaink kellenek. Majd nem feltétlenül értem, hogy ehhez miért kell az, hogy a cuccaink nálunk legyenek. That's better. But I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Most már átöltözhetek? És, ja nem, azt hittem, hogy magától tiszta lett az ágyam, mert akkor nem is tudom, mit gondoltam volna. Get ready for the day. Ezt nem kéne írtam, hogy kicser... It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. Nyilván felvesszük a telefont, hát hogy nem vennénk fel. How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Lapo, I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, anything is possible in these dark times. Anything. That boy didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared, and Julia always used to say that. Yeah, sure, she used to say they were just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, Friends with benefits? you're defending them both. You, my husband, and even the nanny, who, deep down, is a good woman. The nanny? I believe the nanny is the one who hurt Julia. With Yeah, an man. evil passion for those cards. They are cursed things. Yeah, man. Of course, I keep them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could Itt kell csinálni, meg kell csinálni, vagy meg kell találni a tarotokat, ezt meg kell olvasni. Azt fel kéne fújni. anyone even imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view. Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? By invading troops. New ordinance for the safety of citizens. From this General moment on, Edict K. it is forbidden New for rules anyone on to curfew declare and oaths women's and behaviour. walk the German streets command of San S. Vincenzo Artori. Mhm. Telephone number Cellars, 1185. entrances and doorways must remain closed night and day. The population are advised to stay in their cells.
Na, megtaláljuk olyan elsőre a kártyákat? Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found out that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Pedig a Tartsatok I'm not hangmannál jó. pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Pervertin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Szépen megnézzük minden kis Romola, papírkát. 15th of July 1944. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and caring. I apologize for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. It is the one with the pink keyring. Aha. Try to stay safe. De Best regards, Nanny. a rózsaszín Why kis... on earth did Mummy have that door locked? It was my room. What is she trying to hide? rózsaszín... Mi az? Kulcstartós kis kulcsot kell megtalálnunk, és akkor azzal fogunk tudni majd bemenni a szobánkba vissza. Megvannak a tarotjaink! Nagyon jó. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Jó, anyukám mindjárt meg fog találni, hogy lehet, hogy el kéne menni a szobájába, vagy ki kéne menni a szobájából. This is Mummy's jewelry. She wears them every day. Even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. There are more and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Ugye meg kéne találni azt a rózsaszín kis kulcscsomót, vagy kulcstartót, amin ugye... The keys to my old room are not here. Where are Ugye they? nincs itt. Hol lehet vajon itt sehol. Jó, ott mi volt? Ott valami felvillant. Ja nem, az csak a visszatükröződött. Jó. Ez mi ez a szoba? Ja, ez a folyosó, de ez miért volt zárva? Jó, ugye annak tudjuk, hogy hol, vagy hogy milyen kulcsa van. Elolvassuk ugye szépen az újságot, hogy azt higgyék a szülők, hogy mi Superior vagyunk. Commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Fejbe lesz lőve, és fejbe lesz lőve mindenki körülbelül. Fighting in Normandy. Victorious Germanic counterattack on the road from Perriers to Carentan. Pont-Heber reconquered north of Saint-Lô. Pontosan. Many US losses caused by the flying bomb action. War rages on the Eastern Front. An attack launched by the Soviets after hours of cannonade. The fight on this front has been going on for a long time. Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who voluntarily work in Germany. A commitment of a maximum period of 1 year before returning to Italy. Jó. Elolvastuk a napi újságot.
I found this note among many things. It's smart as her, but it doesn't make it. Dear mother, this is hard, but I have something to tell you. Ja, meg kell találni a kulcsot a szobánkba. Nagyon kíváncsi lennék egyébként, hogy kedves Mártánkat, hogy a bűbánatos kutyafülében tudták így tartósítani, hogy lassan harmadik napja van itt, konkrétan, meg előtte ki tudja mennyi ideig volt a vízben, és semmi baja az égvilágon nincsen. Ja, hogy ez a pumpa, aha. Azt hittem, itt a biciklire tudok felülni. És hogy azért mondta, hogy még ugye nem nincs rá szükségem, mert hogy még nem kellett sehova mennünk. Ja, akkor először felfújjuk a kerekünket, ha már megtaláltuk ugye a pumpát. Nyilván. És ez... Kaptunk egy The Chariot. Ezért. Jó, akkor... ugye ezt nem tudjuk még, mert nem tudjuk még, hogy hol a kulcs. Ezzel igazából nem tudom egyenlőre, hogy mit kell csinálni. És ugye akkor ezt a kamerásat kéne megcsinálni. Ezt ugye elolvastuk. Akkor lemegyünk megcsinálni a fényképeket. Megint vannak lencsék, ha jól látom. Itt jobb oldal. Oké. Szóval megint vannak ilyen valami új kis lencsék. With this lens, everything gets bigger. This lens increases the framed area. It allows me to fit more. Igen. Köszönöm szépen, játék! Elértem a The Hanged Man küldetést, amit nem látszik, mert a képernyőképnél csak a játékot fényképezem le. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia? You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. No, my voice will sound awful. No way, come on. Didn't you want to study singing anyway? No, I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right, my voice is awful. Cannot be called singing. Dehogy is. Anyway, it's time I develop these film roles. I can't wait any longer. I wish I could just stop time. Kíváncsi leszek egyébként, hogy a tarotkártyáknak milyen szerepe lesz majd. Ja, igen, itt most zene lenne alatta, de ott ugye fent írés, music disabled, streamer mode enabled. Ugye gondolom itt akkor valami copyrightos zenét hallanánk, vagy hallhatnánk. De hát ugye így nem. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Ugye ez a 3 van meg, akkor ezzel kezdjük.
Tuti. Mi más is mehetne? Mi más is lehetne? Nem is értem. Ha itt gondolom valami kis. Hát ezen semmi extra nincs. Gondolom én, legalábbis ahogy látom. Ugye ezek megvannak mind. Akkor nézzük meg a ruhát. Vagyis ezt az anyagdarabot. Hogy ez ugye mi lehet. Ezeket átszképeljük, amiket ugye tudunk. Ami nem ilyen fontosabb dolog. Ja. Ja. És akkor ugye ott járt. Ja, hogy azt infrával kellett volna csinálni mind a kettőt? Ezt is infrával, vagy csak ezt, mert ugye csak ennél ért. Ja, mert ott látom, hogy ott kellett volna látni valamit. Hát a bánat gondolta azt, ilyenkor miért nem írja, hogy mivel kell csinálni? Most akkor mehetek vissza még egyszer. Hogy micsoda? I'm carrying Martha to shore. I'm trying to Yeah, save yo. her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me. Nyilván szeretnék találkozni a White Lady-vel. Yes, definitely. But what's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Miattam. Ja, aki ott lett volna az én. Vagy hol miattam? Mert itt alattam nincs most semmi. Van még olyan fény, és ugye ezt itt gondolom nem is tudom már rá, tehát itt nem tudok rátenni semmilyen filtert, gondolom. Ezt még egyébként ki kéne developolni. Mert ugye itt volt ez, ezek meg az én fényképem, és itt látszik, hogy ott kéne látni valamit. Nem ez már megvan, ez. Hát mondom, hogy a bánat gondolta, hogy izé kell itt. Infra. Nem emlékszem, hogy melyik kis izé lencse mit csinál. És ugye eddig volt a copyrightos zene. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. És ugye több kép az nincs. Mert ez nem. Hát mondjuk ezt lehet, hogy... Ja. Mert ezen itt van valami. Nem ezen.
Itt a zene. Most itt a zene. Here I was running toward the pier, just as I remember. Jó, tehát igazából ezzel sem lettünk semmivel okosabbak. A többi képet ezt ki kell developolni, mert ugye ezeken semmit nem látni. Így. Tehát ezen nincs. Ezen ugye itt voltam. Ezen semmi, ezen semmi. Itt sem látok semmit. Vagy elég csak azt, amin tényleg van is happening. Hello, hello! Most mehet a hátsó ülés. Ez egy Martha is Dead, egy pszicho-horror story game. A Benson is mehet a hátsó ülés, itt kell valamit látnom a többin. Vagy aki tudja. Vagy ezeket developolni kell, vagy elég volt csak ezt, ugye ezen volt happening. Nem kötelező, ha ezen volt happening. Ezen nincs semmi, ezen megint csak semmi. Semmi, itt ugye itt vagyok. És itt semmi. Jó, akkor azokat nem developolom, azokkal nem. Jézusom, Peti! Na jó. Jó, hát akkor azzal most nem húzom az időt, hogy azokat... hogy azokat ugye developoljuk. Szerintem ez semmi jó. Akkor... emótja. Itt mi van, ami a tarot kártyák? Shuffle! Na nézzük, divination. És hogy kell tarot kártyák? Lil Joe! Lili! Mrs. Tarot kártya! És random kell kiválasztani, és sorba kell menni. The World, The Lovers, The Magician. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Aha. De... Ja, hogy random kellett volna a 3-at választanom, nem sorba? Lil Joe! Jó, akkor holnap is megnézzük, hogy mit mondanak a tarotkártyák. A hülye rádió, azt hittem a Márta beszél. És egyébként ez le is van véve relatív nagyon, mert hiába egy 1060 csak az ajánlott. A 1080 és a stream az nem barátok. A játékkal együtt, úgyhogy még így is megeszi. Hú, de el fogok esni, atyavilág. Atyavilág, de el fogok esni. El tudok esni a... Jajaj. Ó, itt miért nem tud lemenni? Most komolyan nem tud lemenni a lépcsőn? Hát hihetetlenül balfasz.
Nem, ott se fogok tudni lemenni. Hol fogok tudni akkor lemenni? Hát ugye az a baj, hogy sok mindent le kellett venni. Ugye a grafikán, tehát nem is erre kell mennem, basszus. Ezzel nem tudok lemenni oda, ahova nekem kell, mert itt ugye a folyó van. És én erre nem akarok lemenni. Szóval ja, amúgy ennél sokkal szebb maga a játék. Vagy lenne. Még egyszer megpróbálok lemenni itt a lépcsőn. De nem. Nem. Júliánk balfasz. Akarom mondani. This is the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Security matters, Daddy says. De ez eddig nem volt nyitva ez az ajtó. De amúgy hát itt sokkal szebb lenne a játék, csak hát... Nyilván optimalizált, mint az összes. Szia, bocsi! I was afraid of animals when I was little. I Szia! never approached them alone. Szia! Minden oké. Minden oké, csak állatokat le... Szia, kacska! Vagy te mi vagy? Ez milyen állat? Ez milyen állat? Ez ami kecske, nem? Nem, bakkecske. Az antilopnak van ilyen szarva, de hát csak nem tartanak otthon antilopot. 1944-ben Olaszországban. Már nem megyek amúgy innen is le tudom. Ja, hogy amúgy innen le tudtam volna oda menni. Biciklivel. Na mindig. Lehet. Ezt ki tudom nyitni? Nyilván nem tudom kinyitni. Meg se lepődök, hogy rossz irányba indultam át, tehát hogy... Csak kecskének meg olyan Mondjuk a hitboxok azok kilőnek, tehát hogy sehol nem tud felmenni még a karakter, se nem, hogy a... biciklivel a karakter. És nem tudom a térkép alapján, hogy hol vagyok. Hát meg ezért 1944-ben nem volt annyira népszerű antilopot tartani otthon. Legalábbis szerintem. Nem tudom. Valakinek laknak-e vagy élnek-e olyan rokonai, aki már 1944-ben is éltek, és Olaszországban éltek, és antilopot tartottak. De ja. De kelkem, hogy ez milyen élethű volt ez a boci. Az Isten áldjon meg! Amikor egy horror játékban nem a főgonosz szellemtől ilyenek. Jaj, Istenem! Szóval amikor egy horror játékban nem a főgonosz szellemtől ilyenek meg, akinek egyébként lefoszlott már az arca, meg ilyenek, hanem attól, hogy random németek lövöldöznek az erdőben, amerre megyek.
Jaj. Jaj. De most tőlem ijedtetek meg, vagy ti is a játéktól? Most ide akartam biciklizni a tóhoz, csak nem tudtam lemenni a izén, a lépcsőn, ezért egyébként futok. Mert az a feladat, hogy meg kell keresnünk a fehér hölgyet. És amikor este a ködben jöttünk, akkor nem ijedtem meg ennyire, mint most a random lövésektől. Jaj. Most mit kell csinálni? Oda kell menni? Jó, oké. Vagy hát nem tudom ezek milyenek, de a lószból kiindulva németek. Klippeljétek! Nyugodtan, mehet a klip. Uh-oh. Oh God, please no. Lapo, my dear friend. What have they done to you? Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Hát látod. Tehát, hogy ketté szakadt a pasia konkrétan. A nagy szerelme, a hős szerelmes. És így... ennyi. Ti amúgy szerintem tudtak klippelni tovább. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Aww. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Nem! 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 Haló? Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße. Was machen wir jetzt? Óránként fogjuk kapni a follow-botokat egyébként. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße, lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. Hát nem kellett volna oda menni, de akkor már nem tudjuk meg azt, hogy Leo tudta, hogy én nem Márta vagyok, hanem Júlia. I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Ó, baszki! Márta! Come? Nem? Akkor Márta, I give you back. Köszönjük szépen a hasztot, Zozó! Akkor I give you back. Your? Destiny. Nem. Akkor Márta, I give you back. Köszönjük a hasztot, Bence, neked is. Your appearance. De cuki visszaadja nekünk a kinézetünket. Vagyis hát már... hogy mi van? Most ezt nem értem. Mi
a bűbánatos kutyafüle történik itt? Mi? De... Haló? Egyelőre én sem értem pontosan, hogy mi történik. Tehát igazából... Mindjárt lepauzolom a gémet. Aha. Na, tehát igazából eddig a pontig nagyjából értettem, hogy a sztori az miről szól. Itt most már kezdem egy kicsit elveszíteni, hogy mi is történik. Tehát van a Márta és van a Júlia. Ők ikertestvérek. A Júlia, ő hát nagyival, vagy igazából most már nem tudom, hogy ez a nagyi volt-e, de egy ilyen felvigyázó nénivel volt kiskorában sokat ezen a helyen. És erről a helyről kering egy olyan sztori, vagyis hát egy olyan... ezt minek hívják? Hát egy ilyen fairy tale, ilyen mese tulajdonképpen, hogy itt a tónál van egy úgynevezett fehér hölgy, aki a fiatal nőket és lányokat öli meg, mert hogy őt is megölte a szerelme, akit ő úgy gondolt, hogy ő az igaz szerelme lesz. És ugye emiatt a fehér hölgynek a lelke az még mindig itt kísért a tó környékén, és amikor este ködös az idő, akkor öl. És ugye... Hát ja, igen, körülbelül. Lehet, hogy én is most már erre gondolok leginkább, hogy én vagyok a fehér hölgy, de akkor miért látna Júlia engem? Hogyha én játszom, tehát hogy érted? Valószínű nekem is egyébként ez most már a teóriám, csak hogyha én vagyok a fehér hölgy, akkor miért játszottam eddig Júlia szerepében. De gondolom biztos ki fog derülni a játék végére. És ez ugye volt 29-ben, ez az egész felvigyázó nénis fehér hölgyes történet. Majd 15 évvel később, 1944-ben visszaköltöztünk ide. És az apukám segítségével leraktunk 3 helyre ilyen automatizált időzítővel ellátott kamerákat, hogy az itteni élővilágot és mindent lefényképezzen. És mert azt érezte a Júlia, ugye, aki itt volt 15 évvel ezelőtt is, hogy ő valamit, vagy valakit érez, valakinek a jelenlétét, vagy valaminek a jelenlétét, itt érzi maga körül, és nagyon furán érezte magát. És ugye emiatt az apukájával karöltve csináltak, vagy leraktak 3 ilyen időzítővel ellátott fényképezőt, majd amikor az egyik fényképezőhöz ment, akkor megtalálta az ikertestvérének a holttestét a tóban. De ugye ő először csak azt látta, hogy egy test van a tóban, egy halott embernek a teste van ugye a tóban, ott lebeg a tó felszínén. Befutott érte, ugye akkor kiderült, hogy ő a testvére, és valamilyen indoknál fogva a nyakláncát felvette magára, és emiatt ugye a szülei már akkor értek oda, amikor a testvérének ugye a nyaklánc az ő nyakában volt, ezért ők azt hitték, a szülők, hogy nem a Márta halt meg, hanem ugye a Júlia halt meg az ikerpár közül. És akkor most igazából azt próbáljuk kideríteni, mint Júlia, akiről mindenki azt hiszi, ugye, mint most kiderült, kivéve a szerelme, aki tudja, hogy ő Júlia volt, hogy a Márta az miért és hogy is halt meg. Ugye nagyjából ennyi így röviden a háttérsztori, hogy ugye ki szeretnénk deríteni azt, hogy a Márta az kitől, mitől, miért halt meg.
És, ja igen, ez egy felettébb góztusos képkocka volt, de ennél volt egy jobb is, arra lemaradtál, de hogyha általában hajlandó felkaszabolni az előző live-okat, akkor majd egyszer felkerül ez is YouTube-ra, mert ugye úgy akarjuk felrakni, hogy ilyen több rész, hülye. Szóval, hogy ilyen több részben YouTube-ra, hogy nem a vodot egyben. Csak azt ugye én nem tudom megcsinálni, úgyhogy szívem. You know. Nem, akkor now. Mekkora köcsög vagy, Peti? I pay. Nem, akkor now I see. Eddig kettőből semmi ebben a mondatban. Hülye? Nem azt mondtam. See through your... De nem. Hát haló. Amúgy is én vagyok, Dobi, nem azt beszéltük. With my... eyes. Csókolom, fehér néni. Dementorcsók? Ja. 4/1 szerintem az tök jó. Itt egyébként honnan kéne tudnom, hogy a mondatot az hogy tudom... Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departure, Hát őt nem ő ölte meg. identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Ja. Julia must come with me, I demanded. But they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. Egyelőre én sem, I Lil guessed Joe. it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death. So I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart, and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Hogy mi?
Nem tudom. Elvileg igen. So bad. Elvileg I igen. can hardly breathe. Jó, tehát akkor mi nem haltunk meg itt most tulajdonképpen. Erre a fejjel lefelé Mártának a fényképe. Akkor jó. De most akkor sok mindent megtudtunk. De akkor, ugye most el kell olvasnunk az újságot. Ugye itt még mindig nem tudom, hogy mit kell csinálni. Itt meg kell csinálni. In the letter, Nanny does not say where she left the keys. They had a pink keyring attached to them. They are not on the care, someone has taken... No shit, Sherlock! Hát igen, én is körülbelül ennyit vettem ki belőle, hogy elméletileg ugye az ikreknek el lett mondva, hogy mi a végzetük. Hogy ugye először Júliának kell meghalnia, aztán pedig Márta fog utána valamennyivel. És hogy igen, tehát hogy körülbelül ennyit vettem én is ki belőle. Fel kell öltözni, meg kell találni a lapónak ezért meg kell találni a zacskót. Zacskót? Jól van, Zozó, köszönjük, hogy itt voltál, aztán reméljük találkozunk legközelebb is. Köszi, jó éjszakát, hello. Szóval ilyen, Peti, én is körülbelül ennyit vettem ki ebből a kaszásos. I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her away. Szóval igen, ebből a kaszásos sztoriból én is körülbelül csak ennyit. Looks like Mother has been here all night with me, or rather, with Martha. She even left her medication behind. She can't live without that now. Szóval igen, hogy valószínű. Ugye Mártáért. No, my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Vagyis, hogy Júliáért akart jönni a halál. Vagyis a kaszás, de hogy... How is my daughter? De hogy ugye Márta áldozta fel magát. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death. Yes. Again. I don't know what to say. All of this, it's too much. So much death and suffering. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, Doctor. Csóró! Do you mind coming with me to pick my wife up from the cemetery? Csóró, kicsi madár! The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she doesn't have to think about everything going on. Kimehetnék már a szobámból. Who has suffered so much. Maybe... Úgy látszik, nem. De arra mondjuk kíváncsi leszek, hogy a cuccaim hol lesznek. Mert ugye itt sehol nincs semmi. Arra nagyon kíváncsi. Ja, itt van. De gondolom a cuccok azok nem lesznek benne.
Let's hope Lapo's letter is in there. Jó, itt van minden. Na nézzük csak akkor a... July 19th. I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Igen, egyébként, tehát, hogy ez biztos jó ötletnek tűnik, hogy a testvérünk lehetséges gyilkosával csak úgy találkozni. Na! Légyó, itt vagy? Tarotkártya. Random húzom belőle a 3-at, vagy sorba húzom belőle a 3-at? Jó. There is darkness that brings uncertainty. Ja. There will be a guide. Something that can teach me something. Aha. Mi van még itt? Ja, itt a levél. Na, szóval. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number. 6934. Biztos eszembe lesz a 6934. He was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found it. Yeah. If she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. Martha that is in danger. The blow from the gunshot in her back could have killed her. It is only 25 Hogy került? ISO Na film. mindegy. When the sun is high in the sky, it's perfect. When it's not too sunny outside, the 200 ISO film works well. Az a jó, hogy semmit nem értek egyébként a fényképezéshez, hogy így a telefonkameráját azt tudom használni, azon kívül semmit. Még a telefonkameráját se igazából. New rules on curfew and women's behavior. Ja, ezt minden nap elolvasom. Telephone number 1185. Ezt kettőből második napja olvasom. Éppen. De ja, tehát hogy ja, a fényképezéshez alapból nem értek. Nem még, hogy itt a játékban él, csak a fényképezéshez, úgyhogy ja. Autószív. Megvannak a cuccaim akkor ezek szerint. Ja, megtaláltam minden cuccamat. És akkor, ja igen. From Lapo's message. Használjam a 6934-es számot. Hol a bűbánatos kutyafülébe használjam a 6934-es számot. De most úgy komolyan. Na nézzük a mai híreket, nézzük a mai újságot. Attempted murder in La Romola.
After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Az lényegtelen. No one ever believed Az the truth. lényegtelen, ilyenkor nem az igazat kell New mondani. ordinance ban on the use of bicycles. Over the last few days, cyclists have once again shot at members of the Italian armed forces and at civilians in the streets. The offenders will be punished in accordance with German martial law. Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per kilo. The gas has been cut and there is no coal. The Battle of Tuscany. German operations in the Livorno area. Extremely violent fighting in the streets of the city. Arra lennék kíváncsi egyébként, hogy mi lesz a vége majd a sztorinak. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. The phone call. Hello? Mum? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh my god. Julia, my little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? I told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. I explained to her that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. Köszi. I noted everything down carefully in my diary. Köszi. Maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. Az baj. Bye, Nanny. I love you. Goodbye, my darling. I thought I'd lost you. Be careful, my little sparrow. A sparrow az milyen madár? You can now use a telephone to make calls. Akkor amúgy most kéne kipróbálni ezt a 69-34-et. 69... 34... Nem emlékszem. You've called this number. Damn, Lapo must be dead then. Az jó. Peace, fair comrade. Yes, Lapo is dead. I am due. No, don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. A telephone cable near the house of German General Erich Kay has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is connected to a secret base. That is the one that has to be cut. If you see any German vehicles around, let us know immediately. We won't use this number anymore. It's dangerous. Use a telegraph. That will be safer. I hope you know how to use them. Otherwise, you'll have to come up with something. This is important. Frequency X. Before the message, telegraph town on fire to identify yourself. Yes, I guess so. Long live the liberation. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war.
But what happened to Lapo and those guys? If I can save someone's life, maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. I don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? Na, mit csináljunk? Beszéljünk apukánkkal, vagy segítsük a partizánokat? Nem tudom. Az a baj, hogyha... Nem ismeri meg a saját ezt akartam mondani, pont ezt akartam mondani, hogy ugyanezt akartam mondani, hogy nem ismeri fel a saját lányát. Nem ismeri fel a saját lányát, hát... Eddig itt volt a tesónk. Martha was taken to the chapel for her funeral. I want to say goodbye to her alone before everyone arrives. Nyilván nem tudok kimenni. Szóval én is ezen izéltem, hogy nem fel se ismert, hogy mi nem a Márta vagyunk, hanem a Juliska. Úgyhogy nem érdemli meg azt, hogy tudjon róla, úgyhogy segítünk a... Mi ez a sok X? Haló? Hogy? Ja, igen, így. Ide kell jönni. Ja, tudom, mondjuk nem feltétlenül kell a... Ja, nem, ide semennyire nem kellett volna a bicikli. I can't ride here. Better walk on foot. Most már ezen a 2 méteren nem tudtál volna sétálni? Nem, ezt a 2 méteren nem tudott volna sétálni. Hátra kell jönni, vagy hátrébb. Jó, akkor itt hagyjuk a biciklit. Kiégek. Azon a 5 méteren nem hagyhatom itt a biciklit, ott kell hagyni. Imádom ezeket a cutscene-eket. Csóró kismadár. Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Csóró kismadár. Nanny always calls me Little Sparrow. Akkor ezek a This is the madarak. part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Egész jól tartja magát. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Tehát most beláttuk, hogy igazából annyira mégse lehetett egyszerű, hiába irigykedtünk. Commune of San Casciano, Province of Florence. Death certificate. From the Register of Death Certificates of this commune, number 174, part 3.
Series 12 of the year 1944. It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Via Perchabaya, born in La Ramola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich Kay and Irene Kay, Don Attilio D will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M, who will look after the burial in the cemetery of La Ramola. Telephone number 6537. Az megvan. The official state civil service. General Galeazzo T. Ugye ez a telefonszám, az megvan. És akkor most ugye ott járunk, hogy a White Lady-vel ugye meg kell olvasnunk a izét, hogy ugye mit mondott a neni. El kell ugye vágni a telefonkábelt, és előtte mondjuk telefonálni kéne szerintem. Úgyhogy most visszamegyünk, körbe telefonálunk mindenkinek, és aztán elvágjuk a telefonkábelt. Mert egy maximalista köcsög vagyok. Na, let's see azokat a telefonszámokat. 69, 78. 9, 78. Carabinieri. Carabinieri headquarters for the officers of San Casciano. How can I help? Yeah. Hi, I was hoping to hear whether there has been any development on the investigation into the murder of Julia Kay. Wait a moment, please. Who's calling? I am Irene Kay, Julia Kay's mother. Mrs. Kay, forgive me. I didn't recognise your voice. Unfortunately, I don't have any real news. We are following up on some suspects. We assume we're with the boy who was killed in the woods outside your house. They seem to be planning something else. But your husband is probably the best person to ask about that. Aha. Thank you. Goodbye. Goodbye, madam. Jó. Akkor ő nem tud semmit. Akkor nézzük a dokit. 65-93. Nézzük a doki tud-e valamit. Mondjuk a dokit minek hívjuk fel? A dokit magam miatt hívjuk fel. És ez így már számít? Aha, nem. Csak az, akivel tudtam beszélni. 69-38. I have nothing to say to Don Attilio at the moment. Before speaking with him, De várjál, hogy... Ja, de ezt elvághatom a kábelt, de hülye vagyok, hát nem azt a kábelt vágom el, amelyik ugye a házba jön, hanem azt a kábelt, amelyik a titkos bunkerbe megy. Úgy, amúgy most jut eszembe. Mert ugye arról volt szó. Hogy ugye van egy, ami a házba megy. Nyilván ez most a legbiztonságosabb dolog egyébként. A German tank. I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. És csak egyet tudok elvágni, jó. This wire goes towards the house and then keeps going, so it must be the right one.
Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Még jó, hogy csak egyet tudtam elvágni, mert én egyébként tudja, hogy a másikat vágtam volna. Tehát én tudja, hogy a rosszat vágtam volna. Hova kell menni? Oda teljesen hátra. Amúgy. Hát de akkor én is tudok telefonálni. Igen, itt valahol majd le kéne tudnunk menni. Itt is van. Igen. És ez komoly? Ezzel kiéget, hogy egy lépés nem bír lefelé lépni. The box is empty. The telegraph would have been installed nearby. The telegraph must be hidden in one of these feed bins. Ja igen, mert ugye a kulcs ez már nálunk van. I have to start every message with the code word. I saw the telephone road and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Tank. Rendetlen, mi van? T-A-R-M, hol a bánatos... Follow the dots or dashes to get to the correct letter. Ja, hogy ki kell választani. Tank. Beside. Nem? Vagy törlem? Tank. Located beside. Nem? Tank located road. Beside house. 1, 2, 3, 4, 5. Weapons positioned. Need to create the message. I have to start every message with the code word. Mi volt a code word? Ja. Remember the code word town on fire. Oké. Jó. Akkor. Town on fire. Tank. Located. Road. Near. House. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Over and out I'll add akkor. over at the end to make it nem. clear that I have finished. Hol a bánatos kutyafülében van az over. Ja, igen. Van a tank located. De kell a ház is amúgy. Úgyhogy van a tank located. Hol a near. Near. House.
Road. Over. Mi van? Édes Krisztus. Nem vagyok én kódfejtő, baszki. Igen, 3 rövid, egy hosszú, egy rövid, egy hosszú, egy rövid, hosszú, rövid, hosszú. Oh. Remélem ezt is meg kell fejtenem, mert szerintem akkor holnap estig is itt fogunk ülni. Édes Krisztus! Haló? Arra nem volt szó bent, hogy ebben a játékban kódfejtőnek kell lenni, baszki. Még mindig van? Még van? Édes faszom. Dot. Dash dot. SN. Van olyan, hogy SN? Van olyan? Jó. Pont S. Pont vonal pont R. Pont vonal SRV. Jó. Vonal, nem, vonal. Pont D. Pont vonal pont F. Jó, DFS. Jaj. Pont vonal pont L. Vonal pont N. Vonal M, az MPP, igen. Pont vonal pont L. Pont S, C. Pont vonal V, az VCN. Pont, az E, DF. Hol jártam? Pont vonal pont L. Igen. Vonal pont N. És akkor az vonal, igen, az G lesz, igen. Pont vonal pont F. Igen? Oké. Hiszek neked, hol a river? Hol a river? Ott a river. És pont vonal A. Pont vonal pont R. Jó. They are asking me to find a map of the defensive line. There is one in my father's study. Te. Photograph the map. Oké. Jézusom, már éjfél is elmúlt. Még ezt a napot be akarom fejezni. Ja, az el kéne olvasni a diary-nket. Hogy a Nagyi mit is mondott. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy, or all will have been in vain. That's what the legend says. This is what I need to do. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. To do this, Nanny said to look for his grave in the woods, but there are so many. Daddy always said that infrared photos can see what the naked eye cannot. Maybe then they also see ghosts.
There wouldn't be anything strange about that now, considering I'm trying to contact one after all. How crazy. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Jézusom. Jó, ezek már... Jó, most nem nézünk, mert egyelőre nem feltétlenül tudom azt felfogni, hogy egy szellemtől hogy szeretnénk hajszálat kapni. Felmegyünk apukánknak a szobájába. Ahol is... That raven is making a big fuss. Mit volt a szoba? El kell menni a szobába. Maybe it's the same raven that killed that poor sparrow. Hello? I hate bullying, yet it seemed as if the raven wanted to bring the little bird back to life. Properly exposed, hát ez szerintem egy kicsit túl fényes. IMO, így lehet. By the way. És akkor ezek a lencsék fotofilm és sunny outside. Ez ugye a sima, ez akkor, amikor árnyék van. Hogy ezzel lehet jobb, nem? Maybe only so it can kill it again. Ez mit csinál? Ez makró nem kell. Szerintem ez se kell, ez pláne nem kell, red nem kell, blue nem kell, sárga nem kell. Amúgy ezért nem rossz. Edd le, köszi. És akkor nem ezt akartam. De akkor ezt kivesszük, aha, akkor ez nem kell. Jó. Ja, nem kell az infrared, melyiket akartam? Ah, ezt. That's it. Hopefully the image comes out clearly. Azt hiszem nem mozogtam. És akkor... a saját házban is eltévedek. Nem is értem egyébként, hogy nem tűnik fel senkinek az egyébként, főleg a saját szüleimnek, hogy én egyébként nem az vagyok, akire ők gondolnak. Hanem a másik gyerekük. Amúgy. Csak úgy mellékesem. Jó, ezt átskippáljuk, ezt developoljuk. Igen, egy kicsit feljebb. Így. Igen, ezt átskippáljuk. Ezt ugye 10 szekig hagyjuk ázni. Ugyané. The print should be fine like this. You can see detail clearly. Jó. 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 Leave photo near the street. Jó. Akkor elvisszük oda a fényképet. Nem messze ott a patakocskát. Már nem tudok felmenni. Ja, mert itt a lépcső, de hülye vagyok. Látszik, hogy már éjfél elmúlt.
A Ravennel mit kell csinálni? Find the Raven. Oké, köszi. Ott van. Hello! Follow the Raven. Jó, várjál. Nem ezt akartam, ezt akartam. A hídon átmegyünk. Lehet biciklivel kellett volna inkább jönni. És akkor hamarabb ideérünk. Jó, úton majd balra. Hol az út? Ja, itt. Ott a keresztnél kéne ott hagyni? Vagy itt? According to Nanny, this was an old windmill. It has been abandoned for as long as I can remember, and it has always given me the creeps. There we go. The photo is where they requested. Igen, és akkor most gondolom kell nekik, igen. Most kell nekik írni, hogy kész a fénykép, és ott van, ahol szeretnék. Mekkora kis árulók vagyunk amúgy. Most gondolkozok. A térképet fényképeztük le. Nem megyek még a sas után, vagy sirály után, vagy mi ez? Raven után. A térképre voltak kíváncsiak, hogy mi van rajta. Akkor most ugye gondolom le kell nekik írni azt, hogy Town on Fire. Jó. Tehát. I have placed the photo where requested, so I need to find the right words to communicate it. Oh, and of course, I need to remember the code word. Town on Fire. Photo. Located. Received. Photo. Positioned. 2, 4, 5. Correct. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. The photo of the map. Town on Fire. Photo. Positioned. Near. Communications. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find Yeah, the right communications line. No, this doesn't seem The clear photo to me. of the map has I need been to find the right positioned. words. Need.
Ja. Map, photo, positioned over. Hosszú, rövid, hosszú, hosszú, rövid, rövid, hosszú, rövid, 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 hosszú, rövid. Hosszú, hosszú, rövid, hosszú, hosszú, rövid, rövid. Damn it. Ah, The sound wrong. Try this word again from the beginning. Hosszú, hosszú, rövid. Hosszú, hosszú, rövid. Ne! Damn it Shit. again. I need to be more careful about the length of the sound. Hosszú, hosszú, rövid. Hosszú, hosszú, rövid, rövid, hosszú, hosszú, rövid. Lehet. Rövid, rövid, hosszú, rövid, hosszú, rövid, hosszú, hosszú, rövid. Hosszú, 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 rövid, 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 hosszú, rövid, hosszú. Azt az eget. Megint kapok egy kis regényt vajon? Ilyen hosszú szólt. Igen, amúgy. Na. Dash dot C. Dot dash A. Tank. Dot dash dot L. Dash dot C. LCL. Dash dot dash K. They have worked out the position of the tank. I should confirm that I've understood their message with received. Received. Over and out. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Akkor csak over. Ez a küldetés, ez biztos, hogy az idegeimre fog menni. Ez a küldetés, ez az idegeimre ment. T. R. Find. A. R. M. Weapons. D. P. ST. V. C. N. B. SC. There's a weapons cache in the woods. In my woods. Ja, egyébként igen. I will search for it. Let's respond received again. Received. Over. Nem tudom, lehet én is egyébként jobban élvezném, hogyha nem fél egy lenne. Meg hogyha nem kisregényeket írna a telegráfon. Még esetleg? Na, pont, vesző, pont, P. Vesző, pont, Z. Vesző, pont, B. Vesző, pont, N. Vesző, pont, D. BND.
pont, vesző, pont P, pont, vesző, pont L, mi volt? Pont, vesző, pont, vesző, pont PL. Pont, vesző, pont L, vesző, pont CLC. Vesző, pont C, pont, vesző, pont L, CL, vesző, CLO. Vesző, pont C, vesző, CMM. Pont, vesző, A, pont, vesző, pont R. Okay, so Nah, after over I've and been there, out. I will place a flag on the telephone pole near the house. They will then know that I have accomplished the task. Easy peasy. Hú, basszus. Jó. Igen. Telegráfunk kész van. Tudjuk, mik a feladataink. Ugye első körben meg kell találni volt autószévelt. De rászévelek majd úgyis. Tehát első körben meg kell találnunk a fegyverraktárat. Utána, hogyha ez megvan, akkor egy valami kis zászlót rárakni a villanypóznára. Ez az egyik. Másik az, hogy követnünk kell ugye a varjot. Abból ugye nem tudom, mi lesz a vége. A harmadik pedig az, hogy találkozni akarunk a fehér hölgyel. Ugye ahhoz pedig különböző dolgokat kell megcsinálni. Ezzel fogjuk folytatni, srácok, legközelebb. Csatlakozzatok hozzánk Discordon is, hogy le ne maradjatok a streamekről, illetve hogy ezekkel a csodálatos emberekkel tudjatok mindennapi kapcsolatot tartani, illetve hogy egy kis közösségünk tagjai legyetek. Senki. Olyan nincs, aki jó lenne. Ja. Szóval találkozunk legközelebb. Nyilván. Találkozunk legközelebb. Addig is legyetek jók. Jó éjszakát mindenkinek. Hello, baló.